Oké. Jó. 80 jobb, 3 a balonnal kezdünk. 3, 2, 1, és mehetsz! 80 jobb, 3 a balon. Majd 80, sima jobb, hosszú középen. Majd 200, mehet. 200 vége, bal 4 mehet. Itt lesz a bal 4 mehet. Majd 50, sima bal mehet. Majd 50, sima jobb, hosszú mehet. És még 200. 200 vége, bal 4, és a bal 4 után 50, és rajta lesz a lassító. Tehát még 50, és rajta a lassító. Itt a lassító, ez az. Majd 500 föl. Föl, vége bukkan, és a bukkanon a sima bal mehet. Ott a bukkan, rajta a sima bal, és rá 80-ra a végén a lassító. Itt a lassító. Majd 50 sima jobb, belülgumi, rajta a bal 4 belülgumi, és rajta a jobb 4 belülgumi, és rajta a bal 3, ami dobál. Itt a bal 3 belülgumi dobál, majd 30 sima jobb belülgumi, majd 50 sima bal mehet, 50 bukkan lemehet, majd 50 sima jobb, és még 80, és mögötte a lassító. Itt a lassító. Majd 50 jobb 3. 50 jobb 3 belülgumis, rajta a bal 3 belülgumis, és rajta a sima jobb belülgumis mehet. Majd 200 mehet le. Vége sima bal középen. Rajta a sima jobb belülgumi, rajta a sima bal belülgumi mehet. Majd 150 mehet. Vége bal 4 dobál, de mehet. Ez az, és még 150, és a vége a lassító, már látod? Jó. Majd 100 dobál, és az elágban jobb egy, ami belül gumis. Itt a jobb egy, belül gumis. Azaz. Majd 20 jobb 4 mehet. És itt a vége. Eldurrant a motor.